hogy itt vagyunk a három királyok napján. Diego átad valamit a lányoknak és a fiúknak. Mit ad nekik? Játékokat! Csízi pedig a homoksivatagból érkezett a tevén. Ő mit ad nekik? Édességet! Dóra lovon érkezik, és Swiper megpróbálta ellopni az ajándékát. Ő mit ad nekik? Tortát! Három királyok, három királyok, három királyok, három királyok. Ünnepelünk, és tortát eszünk. A három királyok